Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1918. szeptember 26-án adták át az egykori Sárosfürdő helyén az új gyógyszállodát. Budapest legújabb látványossága közel 7 éven átépült. A munkálatok, az anyagbeszerzési nehézségek és a munkáskezek hiánya ellenére a világháború legkritikusabb időszakában is tartottak. Első vendégei közé tartozott a német újságíró delegáció is. A népélelmezés és a hadikonyhák apostola 1918. szeptember 27-én látogatta meg a Váci úti elemi iskolába berendezett népkonyhát. A főhercegnő elégedetten távozott, majd a Weiss Manfréd gyár csepeli telepére sietett, ahol a munkásnők részére berendezett csecsemő otthont és a munkások étkezőjét tekintette meg. ...1918. szeptember 29-én avatták fel Nyitra vármegye elesett honvédeinek emlékművét a megyeszékhelyen. A világháborús emlékművek sorában különleges ez a szobor, hiszen az egyik legelső volt, ráadásul avatása idején a háború még nem ért véget. Az ünnepségen a főispán mondott beszédet, majd a főjegyző szavalta el ünnepi ódáját. Végül a város koszorúját Nyitra polgármestere helyezte el a szobor talapzatán. Az alkotó már 1916-ban elkészítette a kompozíció gipszmintáját, amelyen Jézus alakja tartja karjaiban a hősi halált halt honvédet. A szobor talapzatának magyar feliratait nem sokáig olvashatta a város lakossága, mert a néhány héttel később bevonuló csehszlovák hadsereg minden magyar szöveget eltávolított a szoborról. ...1918. szeptemberének végén művészkörökben nagy feltűnést keltett, hogy a Nemzeti Színház fiatal és ígéretes művésze a Magyar Színházhoz szerződött. Az átigazolás hátterében anyagi okok húzódtak meg. Az adósságokkal küzdő színész ugyanis az ország első drámai színházát elhagyva a magánkézben lévő Magyar Színháztól csaknem 4-szeres gázsira és esténként 20 korona felléti díjra számíthatott. A 74 éves színiigazgató társulatában színészgenerációk nőttek fel. 1918. szeptember 30-án került sor az utolsó fellépésére abban a színházban, ahol legnagyobb sikereit aratta. 25 évig vezette a horvátkerti budai színkört, amelynek ünnepi előadásán alig akarta leengedni a színpadról hálás közönsége.
Gyenge és színvonaltalan játékról számoltak be a lapok az Üllői úton 1918. szeptember 29-én rendezett FTC-MTK labdarúgó bajnoki mérkőzés kapcsán, mely 2-2-es döntetlennel zárult. A csalódottság oka érthető volt, hiszen az MTK kapusa Knap Miksa épp a mérkőzés napján halt meg a spanyolnátha járványban. A Ferencváros játékosai rendkívüli tűzzel és lelkesedéssel vetették magukat a játékba, így nem csak egyenrangú ellenfelei voltak az MTK-nak, hanem a második félidőben határozottan jobbak is.